A Duna régió energiaellátása nagyrészt még mindig fosszilis forrásokra épül, miközben a klímaváltozás egyre sürgetőbb és az átállás nem egyszerű, drága, időigényes és sok helyen korlátozott. De mi lenne, ha létezne egy helyben elérhető, hatékony és fenntartható megoldás? A Danube GeoHeco projekt erre ad egy választ. A sekély geotermia egy talán kevésbé ismert fogalom még ma Magyarországon, de úgy általában a kelet-közép-európai régióban is, és ez tulajdonképpen mindazokat a technológiákat jelenti, mihez, hogyha nagyon egyszerűen szeretnék fogalmazni, nem szükséges mély kútfúrást megvalósítani, amilyen lehet akár ezen belül beszélni talajszondás hőszivattyúkról, ahol a talajból vonjuk el a hőt, és illetve adjuk át, hiszen ez fűtésre és hűtésre is alkalmas technológia, ez egy nagyon fontos dolog benne. Lehet ez egy sekélyvizes, tehát ami egy sima vízkút, egy néhány 10 méter mélységben elérhető nagyobb vízbázisnak, sima hidegvizes bázisnak a hőjét tudjuk kinyerni, illetve az elfolyó termálvizeknek, a hulladékhőnek már például a Magyarországon közel 200 termálfürdő működik, annak az elfolyó hőjének a hasznosítása. A projekt célja, hogy a sekély geotermikus energia szélesebb körben elérhetővé váljon a régióban. Ehhez nem csak technológiai megoldásokat fejleszt, hanem összekapcsolja a szakembereket, a döntéshozókat és a helyi közösségeket is. A projekt pilotberuházásokon keresztül mutatja meg, hogyan működnek a hibrid fűtési és hűtési rendszerek a gyakorlatban. Emellett digitális eszközökkel és egy nemzetközi együttműködésre alapuló platformmal segíti a tervezést és a megvalósítást. Ugye régen a zöld távhő volt a varázsszó, most az új Európai Uniós terminológiában a hatékony távfűtés a varázsszó, ebben a nagy hatékonyságú kapcsolt energiatermelésnek, illetve a megújuló energiaforrásoknak és a maradékhőnek van meghatározó szerepe. Ebben a megújuló energiaforrás részbe tud beilleszkedni a sekély geotermiának, akár hőszivattyúval kombinálva a hasznosíthatósága, és mindez azért fontos, kevésbé klímapolitikai célokból, sokkal inkább energiabiztonsági célokból, energiaszuverenitási célokból, hogy olyan erőforrásokra alapozzunk, ami itthon van, ami idehaza elérhető, ami a lábunk alatt van, ami az erdeinkben megterem, biomasszából, geotermiából eleltene azt a hőt, amit aztán a földgáz kiváltásával a hazai távhős lakásokban tudunk felhasználni. Energetikailag nagyon kiváló paramétereket tud szolgáltatni egy ilyen rendszer, különösen akkor, hogyha egyszerre használják fűtésre, már nem egy időben, hanem ugyanazt a rendszert használják télen fűtésre, nyáron pedig hűtésre. Ekkor az ő megtérülése is nyilván sokkal jobb. Alacsony hőfokú, 40-50 fokos víz az elég sok helyen rendelkezésre áll. Más önkormányzatok esetében is nagyon gyakran előfordul, hogy mondjuk strandfürdőjük van, vagy más olyan ipari, vagy mezőgazdasági, vagy olyan felhasználásuk van, ami ilyen vizet eredményez, vagy eleve ilyen vízük van. Ez egy nagyon jelentős potenciál, sokkal több helyen van jelen, mint mondjuk az a mélységi geotermia, amit a Szegeden használni tudunk. Ilyen értelemben sokkal tágabb a felhasználási köre földrajzilag. Nagyon sok önkormányzat tudna ezzel élni. A Danube GeoHeco projekt új utakat nyit a fenntartható energiahasználatban, hogy a helyi erőforrások valódi megoldássá váljanak. A sekély geotermia pedig egy sokak számára elérhető alternatívát kínálhat.